Májusban a kert már teljes lendületben van. Az ágyások megtelnek, a növények láthatóan fejlődnek, és egyre több élet jelenik meg körülöttük. Ilyenkor nem az a cél, hogy még többet tegyünk hozzá, hanem az, hogy jól támogassuk azt, ami már elindult. Ebben a videóban megmutatom, hogy mire érdemes figyelni májusban, hogy a kert stabilan és egészségesen menjen tovább a nyár felé. Május egy nagyon érzékeny időszak. Most kezd igazán látszani, hogy hogyan működik együtt a talaj és a növény. Ha ilyenkor túl sokat avatkozunk be, akkor könnyen kibillenthetjük az egyensúlyt. Sokkal többet ér, ha figyelünk. Hogyan tartja a talaj a nedvességet, hogyan fejlődnek a növények, és milyen ütemben növekednek azok a növények. A kert most úgymond beáll, és ez meghatározza az egész nyarat. Május második felében már kiültethetők a melegigényes növények. Paradicsom, paprika, cukkini, uborka. De fontos, hogy ne egyik napról a másikra kerüljenek ki. A palántákat érdemes fokozatosan hozzászoktatni a kinti körülményekhez. Először csak néhány órára védett helyre, majd egyre hosszabb időre. Így a növény megtanul alkalmazkodni a fényhez, a szélhez és a hőmérsékleti ingadozásokhoz. Ha erre van lehetőség, ez az egyik legfontosabb lépés a sikeres kiültetéshez. Ilyenkor derül ki az, hogy hol lett túl sűrű a vetés. A növények ugyanúgy versengenek a vízért, a fényért, a tápanyagért, mint a gyomokkal. Érdemes időben ritkítani, hogy minden növénynek legyen tere fejlődni. A kiszedett növényeket sokszor még át is ültethetjük. Vagy éppen komposztba kerülnek, így semmi nem vész kárba. Májusban alakul ki az öntözés ritmusa. Nem a gyakori locsolás a cél, hanem az, hogy a víz lejusson a gyökerekhez. Ebben segít a mulcs is, ami már szinte ilyenkor alap. A mulcs megtartja a nedvességet, csökkenti a gyomosodást és kiegyenlíti a talaj hőmérsékletét. Ha most jól beállítjuk ezt a rendszert, akkor nyáron sokkal kevesebb dolgunk lesz. Májusban megjelennek az első kártevők, de ezzel együtt a természetes ellenségeik is. Érdemes olyan növényeket is ültetni, amelyek odavonzzák a hasznos rovarokat. Például a virágzó növények segítenek, hogy megjelenjenek a zengőlegyek, amelyek a levéltetveket fogyasztják. Bizonyos esetekben fizikai védelem is jól működik. Rovarháló, fátyolfólia, takarás. Ez különösen hasznos a káposztaféléknél vagy a répánál. Ebben az időszakban a levelek nagyon sokat elárulnak. Ha sárgulnak, torzulnak vagy lelassul a növekedés, az gyakran nem betegség, hanem valamilyen hiány vagy éppen stressz. Minél hamarabb észrevesszük, annál egyszerűbben tudunk segíteni. Májusban már szedhetünk is. Retket, salátát, spenótot, fűszernövényeket. Ez még csak a szezon eleje, de nagyon fontos visszajelzés. A kert megmutatja, hogy jó irányba haladunk-e. Májusban nem kell tökéletesnek lenni. Elég, ha figyelünk és lépésről lépésre alakítjuk a kertet. Ha most kialakul az egyensúly, akkor a nyár sokkal nyugodtabb lesz. Írd meg kommentben, hogy nálad mi fejlődik most a legszebben, és tarts velünk a következő részben is. A kert éve folytatódik, kertészkedjünk együtt tudatosan!